Hölgyeim és uraim, Önök az astromókus.hu online iskolájának első epizódját látják. Tanár úr, kezdjük! Úgy gondoltuk, hogy megismertetjük az embereket az asztrológiával. Mindenki azt hiszi, hogy ismeri az asztrológiát, hiszen legalábbis az újságokban, a magazinokban sokan, az emberek nagy része elolvassa a horoszkópját. Az asztrológia ez is, meg nem is ez. Hölgyeim és uraim, üdvözlöm Önöket, Janák Lajos vagyok. Valójában miről is van szó? Egy ősi tudományról, amit lehet bárhogyan nevezni, bárminek tekinteni, mégiscsak tudomány, mert hiszen az asztrológia és maga az asztrológus megfigyel, a megfigyeléseket rendszerbe foglalja, azokból következtetéseket von le, és végül ezeket a következtetéseket akár a mindennapi életben, akár az idők távolában hasznosítja. Mi is az a horoszkóp, amit az asztrológus használ? Nem egyéb, mint a naprendszer térképe a születés pillanatában. Fölfoghatjuk így is, csak az a probléma, hogy ebben az esetben nem igazán kezelhető horoszkópként a térkép, nagyon sematikus ábra lesz. Valójában az igazi horoszkóp, a modern horoszkóp, ugyancsak a naprendszer térképe, de itt különböző jelek jelenítik meg az égbolton a csillagképeket, vagyis az állatövjegyeket és a bolygókat, valamint azoknak az egymáshoz való kapcsolatát. Miért dönti el a horoszkóp azt, hogy valaki milyen ember lesz? Nem a horoszkóp dönti el. A horoszkóp